Sziasztok, én Bages 20 vagyok, és ez lenne a legeslegújabb videóm, vagyis itt a legelső. Velem van ma Limelight Pony 2. Hello. Kircsani is, csak neki, jaj, sajnos neki nincsen mikrofonja. És még velem van Kir király, azaz Hunor. Jaj. A Blues fogja leszedni, ugye? Igen, szóval azért menjünk bele fejkörredet. Csak fura, mert ugye videózok, és akkor nem tudom így húzgálni a képernyőt úgy az egeremmel. Szóval elég, bocsánat, irritáló. On wings of night. Ja, igen, Kircsani, ő fog nekem supportolni Trash-sel. 30 seconds until minions spawn. És Limelight pedig táncol, Fiddlesty Jungle. Mi az eszembe szedtem? Hát double ADC-t kaptunk, és nem biztos, ja de egy Ignite, meg egy Draven-t. Két Ignite, de nem mondjuk nincs is más Ignite-ja. Majd egy teleport. Elég noob lennénk, nem? Meg kell szoknom még ezt. The dark should fear Hát, me. ja. Ugye, ilyen. Gyere, Volikám! Itt a Voli, gyere, gyere! Inkább hagyjátok, menj onnan. Aj, itt van Fizi. El akar futni, menj onnan. De ne arra fussál, torreted alá fussál vissza. Azt a... Tehát megvan a first. Mindegy, Azt nézd, Shadows azt are nézd! to be feared. csanád, nem üt a minyonokat, jó? Ajaj, nagyon Elszedték. Az meg rosszat. Evil lurks around every corner. Az meg jó. Egy kicsit legbele kis fresh miatt. Teleportálnom kell, They mert... will be purified. Hát eddig senki nincsen bot mindenre, jól látom. Ja, mert Draven is Jó, itt. hogy Draven itt volt a rednél. Anya Blue-nál. Bocsánat. On wings of night. The dark should fear me. Most akkor nem lesz double-top. Ja, igen, lesznek Shadows are to be feared. nagyon sok videóm lesz, szóval lesz, amikor midelek First blood. An enemy has been slain. lesz. Szinte minden Beware. és fogok videót csinálni. Ó, Istenem. In the dark. A Gnárnak pedig tart a passzívja, mert ennél nagyon idegesít. Hát ameddig nem megy indulnak felé. I release their pain. Ájjáj! Légy színes, I és hear the innocent cry out. An ally has been slain. Hiszem el. Gnártok. igen, nem I smell black magics. Evil lurks around every corner. Szép flash volt Zettől. Itt ott SS van. I pass judgment. Gnár vagy hazament, vagy... Vagy lement midre. Meg kell ragadnom a farmolást. Silver. Sanni, nyugodtan nyugodhatsz. Csak szólj, hogyha húzol. És írj. I smell black magic.
A jungle-ös majd amikor majd följössz. Ja, Kupra. jövök. Nem tudok mit kezdeni a gnáda. Elhiszem, csak mondom, hogy ellopták a Bloom-ot a szívét, Igen, és igen. vissza kell magamat hozni. A V gankel számára van ám. Hogy is vidre kincsön. Megy le botra! Aj, le vagyok maradva, mindig ez szinten. Evil lurks around every corner. The shadows are to be feared. Beware. Nem lehet, vagy hogy eléggé. engem szét fog pókolni. The dark Fog farmolni. Botra jól megy, jól. Úristen! purified. Nem tudok mit csinálni. I hear the innocent cry out. Szerintem nyugodtan menj, csak most On wings of the dark should fear me. I release them from their Ott! Kumár! Kumár! jöhetnek, csak hívjál Vagenet, jó? Magát, ott a V. Ó, hát jöjjön. The shadows are to be feared. Nem tudnak megnyomkálni. Attól függően. De azt a víz, ezt jó lenne megölni. De nem minket. Hallak, próbál ledámolni. Jó. És nem van meg. Szép. Jó csenikus. Vagy öld meg. Hát jó, mondjuk nem ártott, hogyha megöli. Csak sajnos nem kaptam. Volt rajta Red. Red volt rajta? Nem volt. tudom, nem tudom. Épp. Szerintem, hogy amit tudsz, vidd el. An enemy has been slain. Akkor sizom van a blue-juk. Beware. Megkusizom. Ott a... Itt egy ADC. Vagy igen, ez ADC. Volt belé. Segíts! Segíts neki szerintem. Hogyha a követ, akkor nagyon hülye. Mert én a botlane is lesz. Dani vardoljál, légy szíves. Ez egy Fizz. Wings of night. Ja, hogy... Meghalsz, vagy menjünk. Venni kéne. Köszönöm Gyönyörű. a lámpát. Evil lurks around Ne, de hogyan kapott az el? Az nagyon... Aztán akkor velem is ezt kell csinálni. Kapom az időt, amikor kismát én vagyok üres. De jól csinálta ahhoz képest. Istenem! I smell black. Szerintem a Redemre fog menni. Ja, hát jó, most kikaptad el a topot, az most... Jaj. Talán. Bocs, csak Játszom. látom. I hear the innocent cry.
Rászakítok. Ajaj. Should fear me. Jó, Uzi. Így level 2-es volna. Mi level 2-es? Jó, csak vardoljál inkább most egy Nem, gyere rá, menj rá. Pass judgment. Ja, mondod, figyelj. Ugye, tudod, ha elmúlik a passzívja, akkor gyorsabban. Ja. Johnny V-be Nem elhülyek vigyek. Hogyha kergetnek, húzz be. Szép. Ne, fölösleg. Johnny, jó, bevarda a dragon. All is laid bare. Bevarsz, Benny vagy mész egyből rá. Szerintem ott van most. The shadows are Yeah. to be feared. Megvan? Ja. They will be purified. Ne! Gyerünk! Megvan. Még egy! Megvan. Jó. Megvan. Lehet van enemy red. Red blue. Hát akkor azt szedd le. Nincs. De azért nem árt, hogy bevarda. Should fear me. Ott a víz. Az. Végre valami értelmeset is csinált az Eda klónjával. Ja, végre. They will be killed. Aha. Ha majd jössz gankelni, akkor itt van egy vard. Egy percig tartó, szerintem már mindjárt vége. Na, megmentottam a fogsikáját annak. The shadows are Jó, nem tudok meg, nem halt meg sajnos. An ally has been slain. Nagyon Mondott fent. volt. Nem mindegy. Azt szeded? Hülye, hát. Rossz döntés.
In the dark, all is laid. Csani, vardolj még egyet a Dragonhoz, most sincs. Ez milyen flash volt már? On wings. Valahol kell teleportoljatok. Evil lurks around every corner. Gyertek a Gnárra! Killing spree. I smell black magics. Hogy hívják? Jön a Gnár, jön a Gnár! An ally has been I release them from the Jön a Gnár! Lakra egy vardot! És ez nagyon nagy feedben van. Nem tudom, mit csináltál vele sokkon. Hát mondom, távoli. Ennyi. Távoli. Jó, de azért nem a beugrálni. Ha tudsz csalni, akkor zsúkolj ki majd, hogy kergetnek. Tudod, oda a kinti minionokra. Nincsen manában. on wings of night. 1-2-7. Nagyon könnyű, és nagyon könnyű lesz megölni a Dragon. Oda megyek a boxolóba, hogyha nincsen bevardolva, és egyszerűen csak megöljük. Megalom. Hát talán, a fízzel mondjuk vigyázok egy kicsit. Látom, pedig most vardolva. In the dark. Jó, itt fog, itt ezt tudja a fíz. És Gnár is valahol. Mert nincs topon. És csak mondj, légy vardoljatok már. Most mindegy akkor. Tegyétek le. Ha lesz lime-áj, akkor beigszoljuk. Rakd egy vardot, légy vardolj! Én is egy asszisztot összeszedtem. Cleansing blood with silver. The shadows are to be feared. 6-1-es már már. Azért kicsit ezért. Azért én sem vagyok gyenge 14. I pass judgment. Sem azért meg tud ölni. Meg a Gnárban. The dark should fear me. Bele is halt. Csani, kapjuk el. Szép! I smell. Jaj, látom!
Ajaj. Körbe vettek. Aha, de nagyon szépen ezt csináltam. Gyere segíteni, Früstik, gyere! Jó, menjetek onnan mellett. De miért engem? Miért én voltam a kiválasztott? Kösz. Ne tud valaki. Valaki megölte a pentámat, nem baj, GG. Hát nem baj, legalább leészrevettük, be tudjuk vinni az első tornyot. Most már ez nagyon jó teamfight volt. Nem tudom, ki vitte el az elsőt. Ja igen, a Zed még elvitte a Draven. Azt hittem, hogy már én. Nem lett volna baj, mert most Penta nem... Én aztán nagyon... Csak azt láttam, hogy... Számtalan szöppert pentáztam, szóval... Én azt láttam csak, hogy beugrok, beultitok, az nagyon sokan voltak. Nem, az szép Magic Amy volt. Jó lenne első videómban egy Penta. Úristen, ez jó volt. A Ragnarra én már nem megyek. Meg is van. Nem! Minionokra lehet. Nem éri el. Hát majdnem Zed. De attól még jó volt ez a double. Ez jól sikerült. Bocsi srácok, hogyha háttérzajban csak nem tudom levafolni. Szerintem van rá esély, hogy bepentázzak. Hújjaj! Szerintem nem annyira Benny. Egy sikeredett, de még egy halál is. Mides teamfight viszont. Nagyon. Elvégezhetne egy pentát, de nem biztos. Receptor. Renekton. Szerintetek baronoznak? Olyan... Van rá esély szerintem, de nem biztos. Csak wardolt be. De nincsen! Szedő. Akkor fuss be, legyen élő warm. Majd én rakok egy. Snare. Lassan jó meg lesz. is baronozhatnánk amúgy, hogyha minden... Á, de wardolva van szerintem, szóval menjünk. Szedd ki, jó, Mert- megálltok. Előbb néztem meg a bokrot. Gyere! Tanád! Hagyjad! Ne fajtoljatok, csak hogy öten lesznek, mert a 54-ből vagy 52. Hát ott vannak. Mi? Jó, csak... Én hazamegyek, szerintem ez Zonyámért. Jó, ne menjetek utánunk. Ott szedtek ki egy dörét. Itt vannak, itt gyere! Menjünk.
Ó, gyönyörű. Tegyük. Én meg lélekben támogattalak titeket. Ó, kéne majd egy... Már túl kéne élnem ezeket a teamfightokat. Csinálni Nem kéne... megyek sarizni. Van kékem, fidül vagyok. Van kékem, fidül vagyok, mehetek. Én lemegyek, be tudom push. Ne, Csani, ne! Csani, ne menj oda, ne szedd a farmot, hagyd meg a kunyát. Szerintem már jönnek rám. Pontosan egy B. Talán, gyere. Megint lesértem volna pont el. Úristen, de OP! Killing spree. Lehet Raven ulti! Úgy fuss, mert jön a Fizz, fusson a Fizz! Meg az Raven. Inkább a Draven kapja, mint a jól ultiztak amúgy az Gnár, de viszont meg a Gnárba szerintem erősebb. Aki kérdezni a buildemet, szoktam csinálni, hogy BOTLK, utána egy Berserker, ugye az Attack Speed-es cipő Guarda, Phantom Dancer, Infinity, Last Whisper, Guardian, de van amikor Zephyrre cserélem ki a... De általában nem így szokott lenni. De van amikor ezt használom. Executed. I smell black magic. Merre volt a Draven? Itt. Nem láttam sajnálom akkor. I hear the innocent cry out. Minden ami megy. Még egy executed lesz, szerintem egy V. In the dark. Szerintem most kéne baronozni, nem? Ja, megyek. Hát, ja, Megyek is leszedem szólóba. Szóló baron szerintem nem. On wings. Szerintem úgy ment. Egy ward. Hacsapá! Szerintem ne kezdjük el, majd várjuk. Hallatszik úgy a háttér? Nem annyira. Akkor jó. Álljunk be ide a buksiba, Fidül! Gyere! De leszedem! Au. Most kell menni balonra. Nekem meg kiszedett az a szemét Fizz. Cleansing blood like silver. Talán meg fogsz halni. Ó, meg lesz a második is. Na, arra az elszaladt mellette, meg lesz a második is lehet. Gyerünk! Én bízok abban a szuper minionban. És elkezdett támadni. Gyerünk! Még egy! Ja, közben itt vagyok, csak I love le minion. voltam múltolva. Hallod, srácok, aki fogja nézni a videót, az látni fogja, amikor írta a shutdown, ott lehiteltem a filmet. Kell. Köszi. Szívesen. 1011-et hiteltem. Már most megveszünk a Guardian Age.
has been slain. Látni magga, amikor megveszem, meg eladom a szítemet. Beware. Mehetünk? Jó, ott megöltem. Vigyázzunk, hogy szerintem meg a vízzel is lehet vigyázni. Benni? Kell a blood? Összetevem. Jó, akkor mindjárt elviszem. Vigyázz, most hagyjuk a passzívot, hagyjuk a passzívját, hogy menjen le. Ha? Hát pontosabban csak annyi történt eddig, hogy megsemmisítettük, elolvadt. Van valahol guard? Igen, itt. Törjük már be az én hibát, én is ezt akartam mondani, törjük már be. Most meg jöhet a Nexus. Nem, még ne. Be kell. Kell egy backdoor, ne, no way. Nem, mert a többi elfogyott. Hát akkor surrenderelnek, nem is így törjük be, hanem surrenderel. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Ha tetszett, lájkoljátok, és tetszetséget, sziasztok!